Köszöntünk titeket, és köszönjük Saunának ezt a nagyszerű lehetőséget, megint lehetővé tette számunkra. So welcome everybody. Thank you, Shauna, for making this possibility available to us again. Thank you. És nyugodtan tegyetek fel kérdéseket, le tudjátok némítani magatokat, illetve fel tudjátok oldani a némítást. Ez kérlek, hogyha az zajos háttérrel rendelkeztek, akkor tegyétek meg, hogy lenémítjátok magatokat, illetve a chaten is tudtok kérdezni, én fel fogom olvasni ezeket a kérdéseket. Feel free to ask your questions. You have the option to mute yourselves and unmute yourselves when you have a question. And please, if you are in a noisy, try to mute yourselves. If you are washing the dishes, or grinding coffee. vagy a kávétőről. I have a very funny story to tell you. On a Japanese telecall, someone quickly went to the toilet. You could hear them go in, you could hear them have a pee, and you could hear them flush and then come back. It was like, oh my goodness. Van egy ilyen vicces történetem, hogy egy japán híváson lehetett hallani tisztára, hogyan valaki kiújt az ajtót, becsukja, elkezd pisilni, lehúzza a WC-t, meg mossa a kezét, és akkor visszajön. Érdekes is. Anyway, we'll talk about Happy Mouth now. So, are there many people online who know nothing about Happy Mouth, or do we all know something about it? Shall I begin from the very beginning? Szóval, akkor inkább beszéljünk most már a boldog szájról. Van-e itt olyan, aki még semmit nem hallott sose erről a boldog száj dologról? Kezdjük az elejéről, vagy hol kezdjünk hozzá ehhez az egészhez? Okay. I guess maybe you can speak about how Dr. Tom created this. Yep, I will. What was the story? I'll do it in a small, like in a nutshell, as we say. Akkor így dióhéjban egy pár szó arról, hogy Dr. Tom hogy is hozta létre ezt a boldog száj dolgot. I'm putting Happy Mouth in a nutshell, like this. Belerakjuk egy ilyen dióhéjba a boldog szájakat. The mouth in a nutshell. I'm sorry for being silly, but Happy Mouth is about having fun. Bocsánat, hogy ilyen kis butuska vagyok, de a boldog száj arról szól, hogy jól mulassunk. Okay, here's the thing. Happy Mouth uses all of the tools of access consciousness, yet is not an access consciousness class, and I'll explain how that is. Tehát a helyzet az, hogy a boldog száj mindenféle nagyon sok különböző, sőt az összes nem fogsz nézni, mert én most ezt fogom nézni. Habalin, megtennéd minden, én mit tud magad légy. Némítsátok le magatokat. Tudnám, hogy kell, a szuper lenne. Hogy ott volt. Köszi. Thank you. I think I was in the middle of a sentence. Would you like me to remind you what it was? Yeah, can you do that, yes. please? Yes, of course. So what I was saying was that to explain where Happy Mouth comes from, because we use all the tools of access consciousness, we use the access consciousness clearing statement, was that Dr. Tom was doing access classes as far back as 1999. Szóval, hogy a boldog száj az access consciousness összes eszközét, a tisztító mondatot és mindenféle ilyesmit használ. Ennek ellenére nem access consciousness tanfolyam, amit majd mindjárt kifejtek, hogy miért, de egyébként Dr. Tom már 1999 óta az access consciousness-ben részt vesz. And you know the kind of mantra of access is so that it's to help people know that they know. És talán ezt ismeritek, hogy van egy ilyen mondás, szinte ilyen mantraszerűség az Access-ben, hogy arról szól, hogy hozzásegítse az embereket ahhoz, hogy felismerik, hogy tudják azt, hogy tudnak. So Dr. Tom was in some access classes and started getting a pain in his head that would go on and go off, on and off. So he was asking questions about that.
Szóval Dr. Tom járt ilyen access kurzusokra, és ilyen megjelenő, eltűnő fejfájások tűntek fel a fejében, és erről elkezdett kérdéseket feltenni. He asked Dr. Dane, he had some private sessions with Dane to try and make this pain in his head go away. Volt már privát kezelésen is Dr. Dane-nel, azért, hogy megpróbálja eltüntetni ezt a fájdalmat. And Dane said, I can't make it go away. It seems to be a capacity that you have. És Dane azt mondta, hogy hát én ezt úgy látom, hogy nem tudom innen eltüntetni, mert olyan, mint hogy ez egy kapacitás lenne, ami neked itt van. So Dr. Tom had a private session with Gary Douglas. Úgyhogy Dr. Tom elment egy privát kezelésre Gary Douglas-szel is. And Gary said, this is not something wrong with you. You don't have a brain tumor. This is the beginning of a whole system for the health of the mouth. Gary Douglas azt mondta, hogy itt nem az van, hogy valami baj van veled, itt nem agytumor van, hanem úgy tűnik, hogy itt valaminek ez a kezdete, méghozzá ez a valami lehet, hogy a száj egészséggel kapcsolatos. So Tom was already a dentist. He had to go away and ask questions. Every time a different area of his head got painful or got intense, he would ask, oh, what patient am I working on now? Do they have gum disease? Do they have a jaw problem? Szóval Dr. Tom észrevette, hogy amikor bekapcsolnak ezek a fájdalmak, akkor föl kellett ilyen kérdéseket tenni, hogy oké, most akkor, mert ugye ő eleve fogorvos volt, és akkor megkérdezte, hogy melyik páciensemen dolgozom most, neki most éppen így problémája van? Lehet, hogy valakinek az állkapcsával van valami? So over about 16 or 17 years of continually asking questions, what is this? What do I do with it? Using all the tools of access, he has developed the whole system of Happy Mouth. És gyakorlatilag 16-17 éven keresztül azzal, hogy feltette ezeket a kérdéseket folyamatosan, egy egész rendszert szépen kifejlesztett, amit úgy nevezünk most már, hogy boldog száj. Gary actually named it Happy Mouth. Gary volt az, aki ezt így nevezte el. Tom says he wasn't amused because Dane got to have energetic synthesis of communion, or, you know, with blah, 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 blah. Előtte Tom nem igazán volt lenyűgözve ettől, mert akkoriban már Dane kapott ilyen mindenféle fasz a nevet, mint hogy az egységközösség energetikai szintézise, meg mindenféle bla bla bla. And Tom got Happy Mouth, like a McDonald's meal. Gyakorlatilag Tom pedig kapott egy ilyen nevet, hogy boldog száj. Ez mint egy McDonald'sban egy menü. Anyhow, so over that time, what the system now is a series of points on the head, which we actually massage the points for about 2 to 3 minutes on the head. És akkor most jelenleg a boldog száj az ilyen különböző, egy olyan rendszer, ami fejen különböző pontokról szól, ahol ilyen 2-3 percig masszírozzuk ezeket a pontokat. And unlike bars points dissipate energies out of the body. És nem úgy, ahogyan a bárszpontok vannak, a bárszpontok arról szólnak, ugye, hogy szertefoszlassák az energiát a testből. The Happy Mouth points activate energies in the body. They start systems moving and working that should be working but aren't. A boldog szájnak a pontjai gyakorlatilag ilyen különböző rendszereket indítanak be a testben, olyasmi rendszereket, amiknek elméletileg működniük kéne, de valamiért nem működnek. Now, some of those points are to do with regenerating the gums, the bones, growing new teeth, repairing broken teeth. Egyik másik pont arról szól, hogy íny problémákat helyreállítani, fogakat növeszteni, akár helyreállítani, kijavítani hibás fogakat, úgymond. And some of the points do amazing things like start a system in the body to youthen or rejuvenate the body. És egyik másik pont pedig arról szól, hogy elindít különböző rendszereket a testben, amik szinte így megfiatalítják és felfrissítik a testet. We also have points for awareness and insight so that you can get to have clarity on what you've been creating and what you would like to create in the future. Vannak olyan pontok is, amik
az éberségre és ilyen meglátásokra vonatkoznak arról, hogy mi az, amit eddig teremtettél, és hogy tisztán láthasd azt, hogy mi az, amit igazán szeretnél a jövőre nézve teremteni. So we have points on the head. We also have hands-on body processes like the access body processes. Vannak ezek a pontok a fejen, és egyébként ilyen kézreltétes testkezelések is vannak, mint ahogyan az access testkezelései is. And we also do a lot of verbal processing, questions and clearings that you will be familiar with from access consciousness. És különböző ilyen szóbeli folyamatokat is csinálunk, kérdéseket, tisztításokat, amik lehet, hogy már ismerősnek fognak hangzani az Access Consciousness-től is. So when you talk about happy mouth, there is quite a lot going on in there. De amikor így arról beszélünk, hogy boldog száj, akkor eléggé sok minden zajlik itt. Tom calls it a youthening system for the body. Tom ezt most úgy hívja, mint egy fiatalító rendszer a test számára. And you can see why, because if you, about 80% of what's not working in someone's body in terms of illness or disease or allergies can be traced to what's going on in the mouth. Igazából 80%-a annak, ami akár nem működik a testben, akár a öregedés, akár mindenféle betegségek, ezeket mind-mind vissza lehet követni ahhoz, hogy mi az, ami zajlik az illetőnek a szájában. Because, you know, digestion begins in the mouth. Your chewing and the saliva and how you feel about your food all begins in the mouth. Mert az egész emésztés a szádban kezdődik el, elkezded rágni, a nyáladdal már emészted, ahogyan, hogy te mit érzel attól, hogy megeszed azt az adott ételt, az mind-mind a szádban kezdődik el. If there is not the correct antibodies or bacteria in your mouth, then that can be affecting the health of your whole body too. Ha nincsenek meg a megfelelő antitestek, vagy akár baktériumok a szádban, akkor az már az egész testedre kihatással tud lenni. So on a purely physical level, if everything was healthy and well in your mouth with your teeth, your gums, your jaw, the health of your whole body would definitely improve. Tehát, hogyha csak fizikai szinten beszélünk az egészről, hogyha megnézed azt, hogyha teljesen 100%-ban egészséges lenne minden az ínyeddel, a fogaiddal, minden, ami a szádban zajlik, akkor már attól elkezdene a tested jobban lenni. But we also ask you to look at all of the energies of what's going on in your life with eating, with speaking, with food in general, with sex, with just about everything. De aztán megnézzük azt is, hogy energetikailag néz rá, hogy mi az, ami zajlik az életedben. Akár az evéssel, akár a beszéddel, akár még a szexsel is, és bármivel úgy általánosan az életedben. And we could start, if we do a clearing for everyone online on this call tonight, if you like. És ha gondoljátok, akár már itt ma este is csinálhatunk nektek itt egy tisztítást, ha szeretnétek. Okay, in any lifetime, and this lifetime, if you've had a bad experience at the dentist, you don't like going, you don't like the smell of the dentist office. Hogyha bármelyik életedben, akár ebben is volt valamilyen kellemetlen élményed a fogorvosnál, hogy nem szeretsz elmenni, nem bírod a fogorvosat, nem bírod a szagot a fogorvosi rendelőben. And the sound of the drill. És annak a fogfúrónak a hangját, hogy Can we uncreate and destroy that, please, for everyone online? Ezt most elpusztíthatnánk, és nem teremtetté tehetnénk mindenki itt online. Right, wrong, good, bad, pod, poc, all nine shorts, boys and beyonds. So, ew, there's a lot of energy on that. Many people avoid going to the dentist because it's unpleasant, it's horrible, and it's expensive. Nagyon sokan elkerülik azt, hogy fogorvoshoz menjenek. Kellemetlen, mert szörnyűséges, és még drága is. So, do you want to uncreate and destroy all of that, please? Ezt szeretnétek-e elpusztítani, nem teremtetté tenni? Right, wrong, good, bad, pod, poc, all nine shorts, boys and beyonds. Oh, so you don't translate that because everyone knows what that is, right?
Basically, yeah. Yeah, good, good. If they don't know it in English, they are not going to know it in Hungarian either. No, and energetically, that gobbledygook I just said, which is the access clearing statement, clears the energy like a magic wand back to the moment of whenever you first created problems with your mouth, whether it was in another lifetime or this lifetime, and clears the energy all the way up to the present moment. Ez a furcsaság, ami itt az előbb angolul elhangzott már kétszer is, ez az Access Consciousness tisztító mondata, ami arról szólt itt például, hogy az összes energiát, ami nem engedi, visszakeresi, hogy honnan jöttek ezek a beragadások, akár másik életekből, és szépen kitisztítja az egészet. So I guess I should say I am an Access Consciousness Certified Facilitator and an Access Consciousness 3-day Body Class Facilitator. Úgyhogy azt hiszem itt az ideje megemlítenem, hogy mellesleg egy Access Consciousness minősített facilitátor és 3 napos testtanfolyam facilitátor is vagyok. And for the last 40 years since I was 20, I have been looking for ways and researching and using myself as an experiment on how do you have ultimate, like optimum wellness? How do you not age? What's the secret to not aging? És az elmúlt 40 évben, tehát 20 éves korom óta mindenféle különböző módszerben azt néztem, hogy a saját jólétemet hogyan tudom fenntartani, hogyan lehetséges az, hogy ne korosodjunk. Now, I get that if you get your bars run regularly, you've probably already stopped aging to a great extent. Na most szerintem, hogyha egyébként elég gyakran futtatják a bárjaidat, akkor valószínűsítem, hogy magas fokon egyébként már abba hagytad ezt a hagyományos öregedési folyamatot. And if you have access body processes, oh my goodness, wow. És ha még ehhez hozzájönnek az Access testkezelései, akkor aztán wow. But it wasn't until I started having some really serious problems with my own teeth and gums that I found Happy Mouth and went, oh my God, this is it. This is the youthening system I've been looking for. De aztán nálam például egészen addig, amíg nem volt valami komolyabb dolog a számban, és meg nem találtam a Boldog Száj programot, akkor jött el igazából az, hogy aztán ez volt az a fiatalodási rendszer, amit már egész életemben kerestem. The body that you have right now has been designed to live many, many hundreds of years healthy, well, and full of energy. A jelenlegi test, amiben élsz, azt arra tervezték, hogy akár több száz éven keresztül egészségesen, jólétben és tele energiával képes legyen élni. So why isn't it? Akkor miért nem teszi ezt? Why do we age? Why do we get old? Miért öregszünk? Part of it is, well, it's complex, but part of it is the systems which would allow your body to regenerate itself have been turned off or shut down. Elég komplex ez a dolog, de részben ez azért is van, mert azok a rendszerek, amik megengednék a testednek, hogy jól érezze magát, hogy fiatal maradjon, fiatalodjon, azokat teljesen kikapcsoltuk. On a kind of greater scale, how much joy and fun you're having in your life is how well your body will be. Egy másik szinten megnézve gyakorlatilag, hogyha ránézel arra, hogy amennyire jól tudsz mulatni, amennyire jól tudod magad érezni, az mennyire kapcsolódik ahhoz, hogy mennyire fogja jól érezni magát a tested. So really our priority should be to get very clear on what would be fun for us, what would we like to create, what would be joyous for us, and follow that. Tehát egy nagyon-nagyon fontos lenne azt észrevennünk, hogy mi az, ami minket szórakoztat, mi az, amit szeretnénk teremteni, mi az, ami örömmel tölt el minket, és ezt követni. And along the way, there are some things that we can start to correct, support the body with, and to activate and stimulate, which is what Happy Mouth does. És gyakorlatilag így útközben vannak bizonyos dolgok, amiket közben aktiválhatunk, stimulálhatunk, bekapcsolhatunk, hozzáadhatunk, és erről szólna a Boldog Száj. Now, I notice that Rita has her hand raised. I think she would like to ask a question. Úgy látom, Rita feltette a kezét, talán lehet, hogy kérdezni szeretne. Hello, Rita, do you have a question? Szia, Rita, van egy kérdésed? I'm trying to unmute her. Próbálom feloldani a némitet. It's not working. What's going on? Could she type her question in the chat box?
Ha nem sikerül feloldalunk a némítást, esetleg akkor le tudnád írni a chatbe a kérdésedet? Because I just can't unmute her. I'm trying really hard. Oh, Nagyon-nagyon keményen próbálkozok, de nem igazán sikerül feloldalom a némítást. no. Can she unmute herself maybe? Rita, te fel tudod oldani a némításodat? No, maybe she's shy. Okay, well, She appears to be frozen, actually. Okay. So maybe it's an internet problem. All right, well, let's move on and we can always come back if we can unmute her at some point. So do you want to ask me a question? Because I will just keep going and maybe I'm not going the way that you would like me to. I have a question, actually, if I may. Yeah. Have you had any clients or participants who maybe said that, or any experiences when you were doing a treatment for a specific thing and something else maybe also magically changed? So have you had unexpected experiences and changes? Yes, almost every time I have run the processes on people, and I hear that all the time from other practitioners too, and I can give you some examples. De az volt a kérdésem, hogy voltak-e olyan élményei, ahol mondjuk futtatták ezeket a processzeket, és valami teljesen más és szinte varázslatosan megváltozott, vagy voltak ilyen váratlan változások, hogy nem is számítottak rá, és az változott meg, és azt mondta rá, hogy igen, voltak személyes és egyéb élmények is, és tud mondani konkrét példákat is. So many people, including myself, come to Happy Mouth because they're in pain. They've got something horrible happening in their mouth. They're afraid. They think, oh my God, my teeth are crumbling and rotting and it's going to cost me thousands of dollars. And for me, I was in a lot of pain for a long time. I could hardly sleep at night. Gyakorlatilag nagyon sokan vannak, akik azért jönnek el a boldogság kurzusokra, mert mondjuk fájdalomban vannak, van egy konkrét problémájuk, hogy azt úgy gondolják, hogy ó Istenem, el fognak rohadni a fogaim, rettenetesen fájnak, több ezer dollárba fog kerülni ezeket megjavítatni. Én gyakorlatilag akkora fájdalomban voltam, hogy már nem bírtam éjszaka aludni tőle. So once that got cleared up, and that took about 6 months, I have to say, I had to make some choices with a new dentist. I actually chose to have a tooth removed that I was trying to save because my body was so much happier with that dead tooth gone. Gyakorlatilag ez nekem azért 6 hónapig tartott, mire teljesen ezen a részén úgymond túl voltam. El kellett mennem egy új fogorvoshoz, végül is hajlandónak kellett lennem kivetetni egy olyan fogat, ami már teljesen gyakorlatilag elhalt, és sokkal nagyobb hozzájárulás volt, és sokkal boldogabb lett tőle a testem, hogy ezt kivetettem belőle. But that's all I could think about was how unwell I was and getting this fixed and getting it sorted, that I really didn't notice until about 6 months later when I went to a new dentist and I said, okay, now I want to get all the fillings I need to have done. Let's start doing all the fillings I need. Gyakorlatilag egészen addig, amíg ez a 6 hónapon túl nem voltam, amikor még, ja Istenem, muszáj azonnal jobban lennem, tehát nagyon el voltam foglalva ezekkel a különböző dolgokkal, és 6 hónappal később ismét elmentem egy új fogorvoshoz, hogy na jó, most akkor, ha kell bármilyen töméseket még csináltatnom, akkor most legyünk túl azon is. Because my old dentist had taken x-rays, which I did see the x-rays, and I saw where there was decay in my mouth and where there were holes in my teeth. So I could see that I needed fillings, and I just thought, well, you've got holes in your teeth, you're going to have fillings, Shauna. Oh, well. Gyakorlatilag az előző fogorvosom még csinált röntgeneket, és láttam, hogy hol voltak ilyen lyukak, meg egyéb dolgok a fogamban, úgyhogy azt mondtam magamnak, hogy hát Shauna, hogyha lyukasak a fogaid, akkor muszáj lesz azokat betömetni, úgyhogy ezért is mentem oda ehhez az új fogorvoshoz. And the new dentist said, you don't need any fillings. When does a dentist ever say that to you? És aztán az új fogorvos azt mondta, hogy nincs szükséged fogtömésre. Mikor mond neked ilyen fogorvos? And I said, no, I do. I know I do. I've seen the x-rays. I do need fillings. És akkor mondtam, hogy nem, de hát nekem kellenek a tömések. Hát láttam a röntgenképeket, nekem tömésre van szükségem. And she said, no, you don't. Azt mondta, hogy nem. I walked out of there like, how is that possible? Like, I'd been having all the Happy Mouth treatments and stuff, but I still didn't really believe that was possible.
És én néztem, hogy ez meg hogy a francban lenne lehetséges. Tehát, hogy jó, csináltam ezeket a boldog száj kezeléseket, meg mindenfélét, de azért még nem hittem el teljesen, hogy ennyire lehetséges lenne dolgokat így megváltoztatni vele. And that was like, wow, bonus! Ez olyan volt, hogy azt a mindenit, tehát ez micsoda bónusz. Yeah, so and some of the other things that have shown up for people have been more about you see, we have a point on the top of the head called, there's two, the receptor responder points. Gyakorlatilag van, még amit sokan szoktak mondani, hogy vannak ezek a receptor feleletpontok a fejtetején, ebből 2 is van. And the receptor responders are about getting your body to a place where it doesn't react against everything, but it responds appropriately. Gyakorlatilag ezek a feleletreceptor pontok arról szólnak, hogy a testület eljutassa egy olyan helyre, ahol már nem automatikus reakciókba mész, hanem a megfelelő módon tudsz felelni a dolgokra. For example, if a tooth is getting very worn down and old, the body should respond with starting to grow a new tooth under it, push the old one out, just like it does for a child. The old one should fall out painlessly and the new tooth comes up. That's a responder system. Gyakorlatilag ez olyan az lenne például egy felelet, hogy a testnek úgy kéne elméletileg egy hibásodó fogra felelnie, hogy elkezd alatta egy teljesen új fogat növeszteni, és szépen azt az új fogat kilöki onnan, ugyanúgy, mint amikor ugye a csontfogak elkezdenek a tejfogak helyére nőni. Or the receptor responder works together when a tooth has been chipped or has got a hole in it. The body receives that information, then responds appropriately to remineralize the tooth and heal up that crack or that chip or that hole. És ugyanúgy ezek a feleletreceptorpontok felelősek azért is, hogyha mondjuk letörik egy darabka a fogból, vagy esetleg kiukad, akkor az lenne itt a természetes felelet a test részéről, hogy elkezdi az ásványi anyagokkal feltölteni ezt a lyukot. Sorry. That's just at a purely physical level, but what people have been finding is that their receiving of everything expands with happy mouth, and they are not so much in reaction to things going on around them. És ez volt a fizikai része, és még arról is beszámoltak emberek, hogy gyakorlatilag amikor dolgok történnek az életükbe, megnövekedett a befogadásuk, és már nem mennek bele azokba az automatikus reakciókba, amiben előtte bele szoktak menni. And because this whole area of your body is a very private area, lots of energies can get locked in there from other times, not just this lifetime, but you can have anger locked in, you can have shame, you can have a lack of confidence, all kinds of energies get locked in the mouth. And when they start releasing, you're a much happier person. Happy mouth is very true. Gyakorlatilag ez a része, ez egy nagyon privát terület, és nagyon sok mindent ide be lehet zárni, akár másik életekből is. Be lehet zárni ide szégyent, be lehet zárni ide akár haragot is, amit így cipelsz magaddal, és amikor tényleg ezeket az energiákat szépen innen kitisztítjuk, akkor ténylegesen egy sokkal boldogabb személyé tudsz válni, úgyhogy ténylegesen működik az, hogy boldog száj. So people start to notice things changing in their life in a really quite general sense, as well as in a purely physical sense. Tehát gyakorlatilag az emberek arról szoktak beszámolni, hogy fizikai szinten is, és egy ilyen sokkal inkább ilyen általánosabb szinten is nagyon sok minden nagyobb spektrumban elkezd változni az életükben. One of the big things is that if you're having gum problems, it's about if you're always trying to get it right, make the right choice, overthinking everything, that's the energetic thing behind gum problems. Az egyik dolog, hogy például az én problémák mögött általában az van energetikailag, hogy amikor mindenáron próbálod a helyes döntéseket meghozni. And I'm sure no one on this call ever overthinks things or tries to get things right? Vagy ugye túl gondolkodják a dolgokat, és biztos vagyok benne, hogy ezen a híváson senki nem próbálja így túl gondolni a dolgokat, és próbálja tökéletesen a helyes választ megtalálni.
Everything that brings Hello. up on Create and Destroy It All. Oh, I hear a voice. Yes. Yes, Who is that? it's me. Who's me? Mi van itt? Én? Tünde. Oh, hello. Okay. Hi. Hi, how are you? I can't see your face, but anyway. Good, thank you. No, I'm on the phone, yes. Okay. So, Tünde vagyok. I just would like to add that with the Happy Month 21-day process, we went through with my friend. Fordítok is. Okay, Köszi. Nagyon tetszik egyébként a fordításod. A 21 napos boldog száj procedúrával, amit a barátnőmmel cseréltünk, az volt a megtapasztalásom, hogy nem csak azok a dolgok, amik a szájjal kapcsolatosak, hanem az egész testben el voltak raktározva, csak úgy az előzőhöz kapcsolódva jutott eszembe, hogy beszóljak. A testből szabadulnak fel olyan régi emlékek, berögződött fájdalmak, amire nem is gondolna az ember. Nekem egy 11 éves korombeli balesetnek az emléke távozott, és azóta nem fáj a csípőm. Sunday, I have no idea Nagy volumen. Okay, so I'm gonna tell Shauna now. Thank you. Elmondom a Shaunának, that the Happy Month process basically clears memories from the body that been there for a long, long time, and we don't even think about it when we just work in the mouth. Yes. So I had a memory from when I was 11 years old, and that has gone and hasn't come back ever since the hip pain that I got. How does it get any better than that? I have never thought that, yes. And thank you for saying that, because we do use the access consciousness clearing statement, and we add something to it. We say something before it and something after it, which makes that clearing statement work. It's phenomenal already, but it makes it work very, very strongly. And we don't do repeats and repeats and loops of clearings and processes. We only do them 3 or 4, maybe 5 times, and the thing's cleared and it doesn't come back. It's pretty phenomenal. Yes, igen. Köszönöm, hogy ezt így elmondtad, mert hogy tényleg használjuk az Access Consciousness tisztító mondatását is, és elé is, meg utána is hozzáadunk dolgokat, úgyhogy igazából mi nem nagyon szoktunk így folyamatosan újra és újra ismételni dolgokat, meg ilyen loopra rakni, hanem maximum ilyen 3-4-5-ször esetleg elmondjuk ezt a tisztítást, és ténylegesen kitisztul, és utána nem jön vissza többet. So thank you, Tunde. That's wonderful. You did the Paris class a year ago, right? Köszönöm, Tunde, ezt tudástam. Párizsi tanfolyamon voltál 1 éve, ugye? No, I was in Atlanta. Atlantában voltam. Oh, okay, right. Yeah. Yes. So it's just a half a year now. And I started to realize when you said that it took for you a half a year, that I don't actually have teeth in my mouth as I had before, in certain places. So I'm more aware of it, yeah. Yeah, so it sort of doesn't happen overnight, and it happens maybe slowly and gradually, but then one day you wake up and go, oh my God, that's not there anymore, that thing. Lehet, hogy nem egy éjszaka alatt van ez tényleg, hanem viszont egyszer csak észreveszed azt, hogy hoppá, ez már nincs is ott. So thank you. Are there any questions? Because I'm talking a lot. Van valakinek esetleg kérdése, vagy esetleg itt most sokat beszélek, vagy mi történik? Oh, they're just happy to hear me talk. That's amazing, isn't it? Csak örülnek, hogy beszélek. Okay. Do you want to ask me some more questions? Gyula, have you got something you want to ask me? Szeretnétek még bármilyen kérdést feltenni? No? I'm actually this is like a really cool topic. I've never really experienced. I know. Really looking forward to the class, actually. So can you just tell me maybe a little bit about how the class goes? Like what's the agenda? Like how it builds up?
Tehát, hogy igazából így nagyon sok élményem még nincsen konkrétan ezzel kapcsolatban, úgyhogy már izgatottan várom, hogy mi lesz a kurzuson, hogy esetleg beszélnél-e arról, hogy ez a kurzus hogy is épül fel ez a 3 nap. The class is very intense. 3 days are packed with information, just so much information. And that's why we make recordings in all the languages. So you get all of the language recordings and you do get a manual. Szóval ez a tanfolyam, ez egy 3 napos, nagyon szuper intenzív, tele információval lévő tanfolyam, és ezért is van az, hogy egyébként fölveszünk minden egyes nyelven a tanfolyamot, megkapod a hangfelvételeket is. And basically Dr. Tom takes a topic like gums. És gyakorlatilag úgy néz ki, hogy Dr. Tom vesz egy témát, mint például az ínyeket, and we clear all the energies around gum disease, gum health, because gums are kind of like the foundation of healthy teeth. És aztán mindenféle különböző dolgokat elkezdünk tisztítani az ínyekkel kapcsolatban, az íny problémák, íny betegségek, mert például gyakorlatilag az egész szájegészségügynek az alapja az, hogy az ínyed jól legyen. And while he's doing that, everyone's on massage tables and they've got their charts, their manuals, and they run the head points for the gums while we're talking about the gums. És amikor a Dr. Tom a ínyekre csinálja tisztításokat, akkor masszázságyakon van mindenki, és az ínyekhez kapcsolódó pontot futtatják. And people can ask questions about their teeth, and a lot of questions come up, and because of that, a lot of new clearing or information comes forward. És gyakorlatilag az emberek feltehetik a kérdéseket a fogakkal kapcsolatban, akármi is legyen az, és lehetséges, hogy teljesen új tisztítások és teljesen új kérdések merülnek fel emiatt. So as we are talking, then we tend to go, okay, let's go to the points for whatever it is we're talking about, all the different points on the head. Everyone is getting those run in the class. So it tends to stir up a lot of energies in the class. People are releasing those things. Gyakorlatilag, amikor egy-egy kifejezett témáról beszélünk, akkor mindig megkérjük a résztvevőket, hogy akkor most váltsunk arra a pontra a kezelés során is, és így nagyon-nagyon sok különböző energiát fel lehet ezzel kavarni, és nagyon-nagyon sok minden feljön. And we talk a lot about fluoride and fillings and crowns and all the things that people ask about their teeth, and everything to do with teeth that you could possibly imagine we talk about. Nagyon sokat beszélünk akár a fluoridról, akár a tömésekről, akár a fogkoronákról, és különböző mindenféle dologról, ami csak így előjöhet a fogászattal kapcsolatban. And what's interesting is that you're being taught how to do sessions on people. It is a practitioner training class. És gyakorlatilag azt tanítjuk meg neked, hogy hogyan tudsz kezeléseket csinálni klienseken, tehát gyakorlatilag gyakorlóvá válsz. I think what Tom first thought was that people would just learn this for themselves and for their family and friends. Szerintem Dr. Tom ezt úgy gondolta eredetileg, hogy ez nagyon jól tud működni családnak és barátoknak és önmagunknak. And I said, are you crazy? Meg azt mondtam, hogy te meg vagy bolondulva. The whole world wants this, and people will want to be practitioners, and we have to make a practitioner training program for people. Azt mondta, hogy az egész világ erre vágyik, és az emberek szeretnének kezelővé válni, úgyhogy kezelői programot kéne tartanunk az embereknek. And so it has grown and developed into, yes, you get a certified practitioner certificate if you attend the class, so you can go out and run sessions and charge money. Szóval, hogyha valaki eljön a tanfolyamra, akkor kap egy oklevelet, ami igazolja, hogy ő ennek a kezelőjévé vált, és tényleg lehet ilyen kezeléseket akár pénzért is csinálni. But don't let that put you off. You can just come along so that you can fix up your own dental health and maybe that of your family or your children or your friends. It's not a problem. És természetesen, hogyha te azért jönnél, mert te mondjuk a saját fogaidnak az egészségét szeretnéd rendbe hozni, és esetleg még a családod, meg a barátaid fogaiét, az is természetesen rendben van, ez egyáltalán nem probléma. You really need to have a friend run the points on your head for you. It doesn't really work
so well if you're trying to do it to yourself. Nagyon jó, hogyha van egy barátod, aki tudja a pontjaidat futtatni a fejeiden, illetve az egy darab fejeden, és mert annyira nem működik feltétlenül annyira jó, hogyha magadnak csinálod. And I always say, if you have a child at home, bribe them, pay them money or something. Mindig azt szoktam mondani, hogyha van otthon gyereked, akkor fizesd le őket, adj nekik pénzt, vagy valami. To run the points on your head for you. Hogy ők futtassák a pontokat a fejeden. Because we say it's perfectly okay if someone hasn't come to the class, if you show them the diagrams and say, would you rub these points on my head for me? That's perfectly okay to do that. Tehát azt szoktuk mondani, hogy nyilván, hogyha valaki nem volt ott a kurzuson, akkor megmutathatod nekik a diagramot, és megkérheted rá, hogy megtennéd azt nekem, légy szíves, hogy futtatod ezeket a pontokat a fejemen. Now we do have a couple of questions. Can you see those? Van egy pár kérdésünk, igen, two questions actually in the chat. The first one was, I will read it in Hungarian too. Yeah, sure. Thank you. Korona alatti saját fog vagy implant esetén működik-e a process? So if there's like your own tooth under a crown, or if there is an implant, is this process still working? The growing a new tooth process? Az új fognövesztése folyamatra gondolsz ezzel? Well, I'm going to assume that's what they mean. So if there's a space where a tooth used to be, then a new tooth can grow into that space. Most akkor feltételezem, hogy akkor erről volt szó, hogyha van ott egy hely, ahol volt egy fog, akkor annak a helyére tud érkezni egy új fog. If you have an implanted tooth there and it's healthy, it's fine, there's nothing wrong with that, but your body will not grow a new tooth there. Hogyha van ott egy fogbeültetésed, tehát azon a helyen, és ez mondjuk teljesen egészséges ott, és ott van, akkor az teljesen rendben van, és a tested nem fog annak a helyére új fogat növeszteni. And the same if you've got a healthy root and there's a cap or a crown on it, that's fine, your body is not going to push that out of the way. És akkor is, hogyha ott van egy igazából egészséges foggyökér, és van rajta egy korona, akkor is az úgy rendben van, és ezt se fogja kidöpni onnan a tested. Your body does not judge your teeth. Only we judge our teeth. If the teeth you have are healthy and functioning, your body is happy. A tested nem ítélkezik a fogaid fölött, te vagy az, aki ítélkezni tudsz a fogaid fölött. You are the one who judges your teeth. Well, we all look in the mirror and go, look at my teeth, they're crooked or they're not perfectly white, and we're judging. But your body goes, hey, they chew, they do a good job. I'm happy. Tehát, hogy mi vagyunk azok, akik benézünk a tükörbe, hogy itt ezzel van a baj, azzal van a baj, és a tested meg azt mondja, hogy még tudok vele rágni teljesen jól, én boldog vagyok. So that's probably the first thing. If you want to change anything in your whole life, but in your mouth, stop judging what you've got. Tehát, hogy az legelső lépés úgy kezdődik az egész, hogy hagyd abba, hogy ítélkezel a fölött, amit van. She also said that so that it wouldn't get worse under the crown. Tehát, hogy a korona alatt ne romoljon tovább, azt mondta. I mean, sometimes they do, it's true. But what we're looking at with Happy Mouth is increasing the health of the gums, the tissue, the bone in the jaw, and also taking care of the bacteria in the mouth. Természetesen van, hogy ez történik. A boldog szájjal arra nézünk rá, hogy hogyan tudjuk támogatni az ínyünket, a fogainkat, a csontokat, hogy ténylegesen ezek fejlődjenek, egészségesek legyenek, és hogy azok a megfelelő baktériumok, amik ott legyenek, azok ott legyenek. So, yes, if you have an implant, a crown or a root canal tooth, there is always the chance that there is infection under there. That's always the risk. Tehát természetesen, hogyha korona van, gyökérkezelés volt, vagy még egy harmadik hasonló variáció, akkor bármikor
előfordulhat az, hogy ott valamiféle fertőzés is zajlik. Now I have a friend has spent a lot of money on her teeth. They look lovely. She's got a lot of crowns. She would not do happy mouth. She said, because I'm not going to lose all those crowns. I don't want to change that. Well, that's not how it works. Van egy barátom, akinek így ránézésre nagyon szép fogai vannak, rengeteg koronája van, és azt mondja, hogy ő biztos nem akar sose a boldog szájjal foglalkozni, mert ő nem akarja ezeket a koronákat onnan elveszíteni. And what's her second question, or was that it? There was another one. Tudjuk-e támogatni a kisgyermekeknél rossz tejfogak esetében, hogy fogváltáskor a maradandó fogak egészségesebbek legyenek? So if a child has bad teeth, when the teeth are changing, can we be a contribution that their adult teeth would be healthy? Would be better, absolutely, absolutely. And there's some very just basic hygiene things where everyone has to brush their teeth at least twice a day and use, floss and little brushes. You still need to go to the dentist. Igen, abszolút ez lehetséges, és nagyon sokszor ez egyébként tényleg csak a higiéniai részéről szól az egésznek, hogy ténylegesen ugyanúgy továbbra is mindenki mossa meg napig kétszer legalább a fogát, használjátok fogsejmet, akár ezeket a kisebb fog tisztító eszközöket, és járjátok el fogorvoshoz is ugyanúgy. But the younger the person is, and a child responds very quickly to the happy mouth points on the head, very fast, and they change much quicker than an older person. Egyébként minél fiatalabb valaki, tényleg a gyerekek nagyon könnyedén és gyorsan tudnak reagálni ezekre a dolgokra, amik egy boldog szájkezelés alatt zajlanak, és nagyon könnyedén és gyorsan tudnak változást létrehozni ezzel is. The main energy behind tooth decay is not wanting to change, not wanting to be uncomfortable. A fogromlás mögötti energetikai legnagyobb dolog az, hogyha valaki nem szeretne változni, és nem szeretne kényelmetlenül lenni. It's a point of view where the world seems like a hard, intense, scary place, and I'd rather just stay safe and comfortable, but that's actually decay and stagnation. Gyakorlatilag ez arról szól, hogy a világ az egy ilyen félelmetes hely, és én inkább itt maradok kicsiben egy helyben, de gyakorlatilag ez az, ami a pusztulás. So yes, you can help children much faster than you can help adults, that's for sure. És igen, tehát a kérdésre válasz igen. A gyerekeknek méghozzá rendkívül gyorsabban tud segíteni, mint a felnőtteknek. And the obvious things that Coca-Cola, sweet drinks, like what do you call soft drinks in Hungary? Yeah, all of that stuff does. It's not that it causes tooth decay, but it kills the bacteria in the mouth, the microorganisms in the mouth, which should take care of all of that for you. Tehát mint például a Coca-Cola, meg ezek a mindenféle üdítő ital, nem arról van szó, hogy önmagában az annyira rossz lenne a szájnak, csak képes arra, hogy kinyírja pont azokat a baktériumokat, amik pont ahhoz szükségesek, hogy egészséges legyen valakinek a szája. And we have a process to bring those microorganisms back to life, which take care of plaque and calculus in the mouth. És van erre egy ilyen kezelésünk, vagy processzünk, amivel ezeket a mikroorganizmusokat újra tudjuk éleszteni a szájban. So what we find is that you still go to the dentist and get your teeth cleaned and looked at every 6 months, but you need far less work and you end up spending far less money. Tehát igazából ennek az lesz úgymond a végeredménye, hogy továbbra is menj el fél évente a fogorvoshoz, ugyanúgy figyelj arra, hogy tisztítsd a fogaidat, de észre fogod venni, hogy sokkal kevesebb munkádba és sokkal kevesebb pénzedbe fog kerülni az, hogy egészségesek legyenek a fogaid. When I first went to my new dentist, so I've been doing happy mouth about 3 years. I found the new dentist probably about 2.5 years ago. Tehát, hogy először én 3 éve voltam boldog száj kurzuson, és 2,5 éve találtam magamnak egy új fogorvost. And she doesn't know about happy mouth. I don't tell her, why would I?
És ő nem tud a boldog szájról, én nem szoktam neki erről beszélni, minek is tenném. She just thinks I get amazing change, and she doesn't understand why a woman who's almost 60 has such good gum health. Gyakorlatilag azt látja, hogy ilyen csodás változások vannak folyamatosan, és nem érti, hogy egy majd 60 éves nőnek hogy lehet ennyire egészséges az ínnye. But when I first saw her, I've got a feeling that I've had since I was about 14 or 15. So how old is that? 45 years old, say. És amikor először találkoztam vele, akkor volt már egy 45 éves fogtömésem. And so 2.5 years ago, she said, you know, that filling's getting to a point where it's a big one, it's old. We're probably going to have to take that out and do some work on that tooth. És 2,5 éve azt mondta, hogy hát azért ez a tömés már egy elég régi, elég nagy ott, és valószínűleg azért itt hamarosan itt lesz az ideje, hogy azt onnan kivegyük azt a fogat. Now I know about Happy Mouth. I didn't go into, oh no, oh my God, what's going to happen? I just said, oh, okay, well, we'll watch that, won't we? És most, hogy már ismerem a boldog szájat, így már nem abba mentem bele, hogy jaj Istenem, mi lesz velem, hanem azt, hogy hát jó, hát akkor erre figyelni fogunk, ugyebár. What else is possible? But the last time I went back, which was like, say, 3 or 4 months ago, she's been watching it. She said, we're going to take an x-ray of that filling and see what's going on underneath it. És akkor mi más lehetséges, és aztán, amikor én 3-4 hónapja legutóbb voltam nála, akkor ő azt mondta, hogy egyébként azóta folyamatosan figyelte, hogy mi zajlik ott. Most azt mondta legutóbb, hogy akkor ezt most meg fogjuk röntgenezni. I said, oh, okay, you know, I don't really like having x-rays, but I would like to know too. I'm kind of experimenting on myself. Let's take the x-ray, let's have a look. És mondtam, hogy persze, oké, én egyébként nem vagyok annyira a röntgennek a híve, de hát jó, hát én is kíváncsi vagyok egyébként, hogy mi van itt pontosan, úgyhogy nézzük meg. And she said, it's fine. There's nothing, she was kind of like surprised, like, okay, well, we're not going to touch that. That's fine. Azt mondta, hogy hát mi a fede? Hát ez rendben van. Jó, hát akkor ahhoz nem fogunk hozzányúlni, ez tök jó. So you just don't know. I don't mind if the filling had to come out and we needed to do some work, but on the other hand, I have my Happy Mouth points run and I'm always talking about Happy Mouth and it's like, bonus again, how did I get so lucky? That's cool. És ismételten arról volt szó itt, hogy ha az szükséges, akkor semmi problémám nem lett volna azzal, hogyha onnan most kijön az a tömés, és akkor ezzel most újabb dolgok vannak, de hogy közben csinálom ugye ezt a boldog száj dolgokat, és ezt megint csak így bónuszként éltem meg, hogy hát akkor ez is rendben van. So you have to have that point of view of what else is possible here. Let me have a play with this. If Happy Mouth appeals to you, it's light to you, go with it and just have that kind of lightness, not this has got to work. It's got to be, okay, let's just see how we go with this. Tehát, hogy ne legyen róla kifejezett nézőpontom, nem kell ilyen, tehát, hogyha ne úgy állj hogy jaj, most ennek kell működnie, hanem egy ilyen könnyedén, és nézzük meg, hogy mi lehetséges ezzel, és csak így menni az egésszel. You can say to your lovely body, okay, body, I know that you know how to look after us. What else is possible for us? Elmondtad a testednek, hogy oké, test, tudom, hogy tudod, hogy tudunk magunkról gondoskodni, mi más lehetséges nekünk. And there's a question from Rita, I think. És akkor van itt még egy kérdésünk Ritától. Mit tehetek akkor, ha észrevettem, hogy a fehér tömések nekem nem működnek? Az amalgám töméssel 30 évig együtt tudtam élni, de a fehér tömések esetén 3 év elteltével gyökérkezelés lett a végem. Mi ez? What can I do if I have noticed that the white fillings do not work for me? The amalgam fillings, is that how you say it in English? Yeah. I was able to live with that for 30 years, but with the white fillings, after 3 years, I had to go and get a root canal. Yeah. So what is that? Yeah, well, I'm not a dentist, but I know enough to know that once you get they have to take out the old filling, drill out more of the tooth, put the new one in, and it creates different forces on the teeth that are involved. Na most én nem vagyok fogorvos, de amit én tudok, hogy amikor tényleg vannak ilyen
folyamatok, hogy ki kell venni egy régi tömést, akkor ugye belefúrnak a fogba, ott belefúrnak konkrétan a fognak még az ép részébe is, és ott mindenféle olyan dolgok megváltoznak, amik ott úgy It hallanak. changes your bite when you bite. Ettől megváltozik az is, hogy ahogyan harapsz. And also, anytime you have any drilling on your tooth, that's actually a shock or a trauma to the tooth. És az is a része az egésznek, hogy valahányszor fúrnak a fogadba, ez egy ilyen sok, egy trauma a fognak. And unless you release or find a way to release that trauma, it stays there and can start to cause cracking or damage to the whole of the tooth. És hogyha nem tudod kezelni ezt a sokkot, ezt a traumát, akkor ez elkezdhet kárt okozni a fogban. So something that you can all start doing now just while you're watching TV. Most valami, amit most akár már tévénézés közben is elkezdhettek. Is to run any of the access body processes, but in particular MTVSS and zero sum of trauma for any tooth that's been drilled. Hogy elkezdhetsz bármelyik access testkezelést, de kifejezetten mondjuk az MTVSS-t vagy a zéró összegű traumát futtatni. Bár az összes olyan fogra, amiben valaha belefúrtak. Cellular memory is another good one. A sejtmemória egy másik. Yep. We find any of the access body processes work very well in harmony with the happy mouth stuff. Azt vettük észre, hogy nagyon-nagyon szép harmóniában tudnak együttműködni az access testkezelések a boldog szájas dolgokkal. And we do have hands-on processes for dealing with the different forces like grinding and clenching and bruxism that are causing the teeth to crack, and you need a root canal. És vannak különböző tényleg ilyen kezelések, processzek, amik segíthetnek abban, amikor ilyen mindenféle reszelések, fúrások, meg mindenféle ilyenek voltak, amik végül, megtörések, amik végül általában gyökérkezeléshez vezetnek. But that's something everyone can start doing, and you just do it whenever you're doing this. Just ask for your body process to turn on, so you don't waste your hands. You can always be... Gyakorlatilag valahányszor így le akarsz könyökölni, akkor nem csak hiába lesz ott a kezed, felkapcsolhatsz egy testkezelést, tehát hogy már ezzel elkezdheted a dolgokat. And as we say, whenever you brush your teeth, get the softest toothbrush you possibly can and ask for the dental laser to turn on and clean your teeth very gently with the dental laser. És amikor azt is szoktuk javasolni, hogy azt is szoktuk javasolni, hogy a lehető legpuhább fogkefét vedd meg magadnak, ami lehetséges, és hogy közben futtasd a dentális lézert. The dental laser is like the Star Wars lightsaber. Ez olyan, mint a Star Wars-ban a fénykard. So you turn on your dental laser. It's an energy beam. Gyakorlatilag bekapcsolod a dentális lézeredet. With your toothbrush. A fogkeféddel. But it's very soft and gentle because your body actually loves when you softly and gently clean your teeth and your gums. It's very nurturing for your body. És közben meg nagyon gyengéden és óvatosan mosd ezzel a fogadat, mert a tested nagyon szereti azt, amikor gyengéden érsz hozzá az ínyedhez, a fogaidhoz. And a big part of the healing of your mouth is developing that love and care and nurturing of your body. És a szádnak a meggyógyításának egy nagy része azon is múlik, hogy kifejleszd ezt a fajta gyógyítást és táplálást és kedvességet a testeddel. So we start to notice many things change with happy mouth over time. Body weight and shape, people's confidence, their smile, many things start to change. És azt vettük észre, hogy nagyon-nagyon sok minden elkezd megváltozni a boldog szájkezelések után. A testeknek a mosolya, a testeknek akár a súlya. Nagyon sok különböző testtel kapcsolatos dolog.
If you think about the energy of words, it's very powerful. Hogyha csak a szavak energiájára gondolsz, ez is rendkívül erőteljes. What comes out of your mouth is extremely powerful. Ami kijön a szádból, az is rendkívül erőteljes. And you can curse with your mouth, you can damn someone, you can hurt them with what comes out of your mouth. Káromkodhatsz a száddal, elküldhetsz valakit a fenébe, bánthatsz embereket azzal, ami kijön a szádon. There can be many energies, emotions tied up with a whole area. Nagyon sok különböző energia és érzelem tud hozzá kötődni ehhez a részhez. From many, many, many lifetimes. Nagyon-nagyon sok életedből. So if in another lifetime you have said something that has wounded some person, killed a person, destroyed that person, hurt them, then that is a lock-up in your energy system. Hogyha bármelyik életedben mondtál valamit, amitől megbántottál valakit, amitől megöltél valakit, amivel tönkretetted valakinek az életét, az egy olyan energia, ami a rendszereidbe belezáródik. And if you've been told to be quiet, shut up, say nothing, you're too loud, you're too noisy, you're too something, that becomes a lock-up in your mouth too. És hogyha folyton azt mondták neked, hogy maradj csöndben, fogd be a szádat, kussoljál, az is ugyanúgy egy ilyen lezárást teremteni a testedben. So a lot changes just with your mouth. Csak a szádon keresztül. Do we have another question there? There's some people writing. Sylvia. Sylvia was asking how frequently was this program run during this dentist story? I think you had this story with your dentist and the feeling that she said with the X-rays. Yeah. So he's asking how I got it. you were running So the program. Do you need to say that in? Azt kérdezte Szilvia, hogy milyen sűrűn futtatta a programot ennél a fogorvosos sztorinál, gondolom a fogtömésesnél. So with Happy Mouth, to get your systems up and running, you don't run all of the points in one session for a start. Tehát a boldog szájnál ahhoz, hogy fussanak a dolgok, nem kell egy kezelés során az összes pontot futtatni. We teach you how to put a session together which has like an opening and a closing, and then the points in the middle are to do with the person's top priority issues. Megtanítjuk azt, hogy tudsz felépíteni egy kezelést, hogy annak legyen egy eleje, legyen egy vége, és a közepe pedig arról szól, hogy a legfontosabb, legnagyobb prioritású problémák. And the session could be only 15, is usually about 15 minutes. That's all it takes. Általában körülbelül 15 perc egy kezelés. But it has to be every day for 21 days in a row. Ám de ezt minden nap meg kell csinálni 21 napon keresztül. So I had that, my mother and I did 21 days on each other. She came over to my house or I went to her house and we did the points we needed doing. Tehát én ezt például anyukámmal csináltam meg 21 napon keresztül, én elmentem hozzá, vagy ő jött el hozzám, és egymásnak megcsináltuk 21 napon keresztül ezeket a pontfuttatásokat. And it was about 6 months, well, not 6, say 5 months, the 21 days, and then 5 and a bit months later that I noticed the fillings didn't need to be done. És aztán tényleg egy ilyen 21 nap, és 21 napos programot megcsináltuk, és utána 5 hónappal később vettem észre, hogy gyakorlatilag ezek a fogtömésekkel nem kellett tömött, nem fogakat például. Because it takes 21 days to get the systems up and running, and then it takes some time for the body to start to regenerate itself. Tehát, hogy 21 nap kell ahhoz, hogy ténylegesen ezeket az energiákat úgy beindítsd, hogy ezek fussanak, és utána még kell azért idő a testednek, hogy ténylegesen maga a regenerálás folyamata az végig menjen. Now, because I wasn't looking in the mirror like at my teeth every day to see, I don't know, the change might have happened quicker, but it was just when I went to the dentist 6 months later that I knew about it.
Tehát nem nézegettem minden egyes nap a tükörben, hogy na, megváltozott már, hanem igazából így van az, hogy fél évvel később, amikor elmentem a fogorvoshoz, akkor vettem észre, hogy ez a szitu. But I did have a point of infection at the base of a tooth, which I probably had for years, which was making me like not quite sick, but not quite well. Gyakorlatilag volt egy ilyen egy gócpont az egyik fogaimnak az egyik részénél itt lent, amivel már hónapok óta nem kifejezetten beteg voltam, de azért azért rosszul éreztem tőle magam. And I took many courses of antibiotics to try and kill that infection. És nagyon sok antibiotikumot szedtem ahhoz, hogy ezt megpróbáljam onnan kinyírni, ezt a fertőzést. And I had 2 one-hour sessions of a Happy Mouth hands-on process like this. És volt 2 ilyen 1 órás ide rakott kezes boldog szájkezelésem is. Yeah. And the infection was gone. És eltűnt. And that was miraculous for me because I felt really well. And I thought, oh my goodness, actually I haven't been really well for a long time, but I didn't realize until I felt well again. És aztán ez gyakorlatilag ilyen csodaként ért engem, mert hogy akkor jöttem rá, hogy én nem is vettem észre, hogy mennyire nem éreztem már jól magam, mennyi ideje, de amikor eltűnt, akkor vettem észre, hogy basszus, sokkal jobban vagyok. I think we live with a lot of things and just put up with them for ages and ages, and then when they change, it's like, why did I put up with that for so long? Gyakorlatilag szerintem vannak ilyen dolgok, amiket így elviselünk, eltűrünk, akár éveken keresztül is, mert megszokunk, és amikor eltűnik, akkor veszük azt észre, hogy hogy a francba éltem én ezzel együtt ennyi ideig, ezt hogy bírtam elviselni. And so to go back where we were before, like we were talking about the class, within the class you're actually taught how to do these sessions. You've got the charts with all the points on the head. And because we're there watching, I'm walking around saying, yes, no, this, do this, you get really good instruction over that 3 days on how to run sessions on people. Szóval gyakorlatilag a tanfolyam során, hogy visszatérjünk a kérdéshez, kapunk ilyen ábrákat, és csináljuk a kezeléseket, és megtanítjuk azt, hogy hogyan kell a kezeléseket adni. Megyünk, járkálunk körbe, és szólunk, hogy pontosan az ilyen kis finomságokat, hogy mit és hogyan kell vele csinálni. So, does that answer Sylvia's question? Sylvia, ez így válasz volt a kérdésedre? She said thank you so much. You're welcome. Anybody else? Because we might get ready to finish up, I think. Van még valakinek esetleg kérdése? Mert szerintem lassan már itt a végéhez érünk. Okay. Just a quick information maybe. Oh, yes. That we will have the next Happy Mouse class in Prague Yes. this weekend. Yes. So if you would like to join us, you can still. It's not too late to join us. We've printed enough manuals, and there'll be translation in Czech and in Hungarian and Spanish, Hebrew, French. How's it getting better? És ha már itt a tanfolyamoknál voltunk, csak egy kis rövid információ, hogy a hétvégi boldog szájkurzushoz Prágában még mindig lehet csatlakozni, lesz tolmácsolás magyarra, franciára, héberre, cseh nyelvre is. Dr. Tom describes this class as an advanced body class with no prerequisites. Dr. Tom gyakorlatilag ezt úgy írja le ezt a tanfolyamot, mint egy haladó testkurzus, aminek nincs előfeltétele. So if you would like to be a body worker, if you already are, if you want to add something to your business, if you want to start a new business, this could be for you. Or if you just want to assist yourself and your family, this could be for you too. Szóval, hogyha szeretnél testekkel dolgozni, szeretnél kibővíteni az üzletedet, akkor lehet, hogy ez neked szól, de ha nem ezt szeretnéd, csak mondjuk magadon szeretnél dolgozni ezzel, vagy esetleg a barátaidon, családodon, akkor szintén lehet, hogy... Now, I don't know when we'll be back in Europe. We go to Tokyo next, then we go to Mexico
in February. We may not be back in Europe for another year or two. We just follow the energy of where people call us, that's where we go. És nem tudom, most lehetséges az, hogy most egy jó ideig nem leszünk ismét egyébként Európában, most innen Tokióba megyünk, aztán februárban Mexikóba. Előfordulhat, hogy most 1-2 évig nem is jövünk többet vissza Európába. Arra megyünk, ahol az energia hív, és ténylegesen ott van egy ilyen kérés. What's exciting for me is that we will start training Happy Mouth facilitators probably sometime next year. Ami nekem izgalmas, az az, hogy valószínűleg jövő évben valamikor elkezdünk majd boldog száj facilitátorokat is képezni. And already I facilitate a half-day Happy Mouth class, which is just the points for tooth decay and gum disease. És én már egyébként egy félnapos boldog száj kurzusokat tartok, amiben a fogromlásra és az íny problémákra lévő pontokat tanuljuk meg. Which means people can just train to be practitioners of the Happy Mouth tooth decay and gum disease processes, which is the two most common dental problems that people have. Tehát gyakorlatilag ez arról szól, hogy itt a fogszúvasodásra és az íny problémákra szóló boldogszáj kezeléseknek a kezelőjévé válhatnak az emberek ezeken a kurzusokon. So that's very exciting. We're training practitioners, and in the future we'll have Happy Mouth facilitators as well. Tehát ez nagyon izgi, mert hogy most már gyakorlókat, kezelőket tréningelünk, és a jövőben még facilitátoraink is lesznek. Okay, I think that's about all. Thank you for doing such a great job. How did you find it, Gyula? Not a problem for you? It's okay, thank you. Good. Yes, you're good. You're a professional. Thank you, Christina. Thank you, Shauna, for this. You're welcome. Mindenkinek. We had a lot of people online. Thanks, everyone. Much appreciated. And we'll get the recording out to you as soon as possible. És elég sokan voltunk online is, úgyhogy köszönjük tényleg mindenkinek. Hamarosan, mi hamarabb küldjük a felvételt is. And Hungary pays 65%. És Magyarországon a 65%-os ár érvényes ezekre a kurzusokra is. Because we follow the Access World pricing system. So, wow, how's it getting any better than that? Követjük az Access-nek a világszintű árazásait, úgyhogy hogy lehet ettől is jobb. Okay, so some of the people online are coming on, they'll be there in Prague on Fridays. I think Sylvia's coming and a few people. So see you then. Rest of you, you're invited. Love to see you. And thanks everyone. Tudom, hogy néhányatokkal találkozunk Prágában már pénteken, úgyhogy akik jönnek, azokat ott találkozunk, aki nem meg vagytok hívva, de akárhol valamikor majd találkozunk. Sziasztok! Okay, toodles. Bye-bye. Turning recording off now. Bye. Bye.